Milyen a kuszkusz? Nyam-nyam. Egész jól elbeszélgettem ma az anyukáddal. Igen, őszinte részvétem. Talán egy kicsit nyers a modora, de a szíve a helyén van. Ha arra gondolsz, hogy lefagyasztotta és egy halott férfi mellett van Tennessee-ben, akkor egyetértünk. Ezt nem gondolhatod komolyan. Igen, igazad van. Túl önző ahhoz, hogy másnak adja a szívét. Akkor is, ha nem használja. Igazságtalan vagy, Charlie. Anyukát szeret. Tényleg? Mondta-e vagy sem, hogy keserű csalódást okoztam? Hát igen, mondta, És de... mondta-e, hogy mi haszna vagyok, aki reklámdalok írására pazarlom a tehetségemet, amit ő éveken át finanszírozott vastag pénztárcájú, ám de kis férfiassággal rendelkező férjek becserkészésével? Igen, ezt is említette. De az igaz, hogy ha valaki szeret, akkor nem szívesen látja, ha tönkreteszed magad. Úgy akarsz emlékezetes maradni, mint pelenkadal szerző. Jobb, mint ha az lennék, mint akinek írják. Charlie, mindketten tudjuk, hogy ennél többre vagy hivatott. Lehet. Ezért csodálnivaló, hogy itt tartok. Ó, ugyan már. Nézd meg, mennyit fejlődtél, amióta velem élsz. Rendszeresen sportolsz, nem vedelsz ész nélkül, és helyesen étkezel. Gondoltad volna valaha, hogy így fogsz egyszer élni? Soha. Ez is mutatja, hogy bármire képes vagy, amit csak akarsz. Húst érzek. Hogyan? A leheleted. Hústól bűzlik. Hát ez csak a nyelvem. A nyelvem is hús. Nem, te húst ettél, érzem rajtad. Talán csak a tofu csirke illatát érzem. Nem, ez marha volt. Honnan szereztem volna marhát? Mondd meg te. Hát, lehet, hogy csak egy utánérzés. Micsoda? Tudod, mint a cigarettaszag. Ült mellettem valaki, aki korábban marhasztéket evett. És... Ó, a fenébe! Lefizettem egy erkölcstelen lökött nőt, hogy csempészen egy sajtburgert a teraszra, amíg te fenn öltözködtél. Ó, Charlie. Ne mondd, hogy ó, Charlie, én éheztem. Ha már itt tartunk, kocogás helyett a garázsban ültem, sört vedeltem és elszívtam egy fél kubai szivart. Ezért volt tisztítószer illatod. Minden esetre nem sikerült az agyamat is kimosnom vele. Szóval végig csak hazudtál. Ha ez alatt azt érted, hogy lemondtam egy csomó dologról, amit sutyiban mégis elkövettem, akkor igazad van, hazudtam neked. Hát azt hiszem, megbocsáthatom, ha megígéred, hogy nem fordul elő többé. Hát ezt megígérhetem, tudod miért? Mert elegem van ebből a nevetséges bohóckodásból, hogy olyan férfit akarsz faragni belőlem, aki nem én vagyok. Felnőtt ember vagyok, nem egy probléma. Charlie, minket bámulnak. Hadd bámuljanak! A férfiak tudják, miről beszélek. Miért nem úgy szeretnek minket, amilyenek vagyunk, ahelyett, hogy meg akarnak változtatni? Kérlek, ez olyan megalázó. Örülök! Most már tudod, hogy érzem magam. Itt ülök és aludteljes babérméket eszem friss lucerna öntettel. Igazam van? Egyetlen férfinak sem volna szabad olyat enni, amiben aludtej van. Most tényleg nagyon bunkó voltál. Hát legalább hű vagyok önmagamhoz. Egy régi vágású viszkivedelő, sztékzabáló disznó vagyok, ahogyan Isten a férfit megteremtette. Minden férfit ilyennek teremtett. Ti pedig csalódást okoztok az úrnak.